Vnímaj moje slova, syn môj, a nakloň ucho k mojim výrokom. Nespúšťaj oči z nich, chráň si ich v hĺbke svojho srdca, lebo sú život pre tých, čo ich nachodia, a uzdravením pre ich telo vonkoncom. Fiam, figyelj szavaimra, hajtsd füledet mondásaimra. Ne téveszd szemed elől, őrizd meg azokat szíved mélyén, mert életet adtak azoknak, akik megtalálják, és gyógyulást egész testüknek. Milovaný Bože Otče, Szeretett mennyei atyánk, ja ti ďakujem za to, že si nám dal svoje slovo, én megköszönöm neked azt, hogy adtad a te igédet, ktoré je slovom života, amely az élet igéje, a že toto slovo sa stalo telom és hogy ez az ige testé lett, a to telo prebývalo medzi nami és ez a test közöttünk lakozott, a obetovalo sa pre našu spásu. és ami megmentésünkre feláldoztatott. Tak ja ťa prosím aj za dnešný večer, És ezért kérlek, atyám, ezért a mai estéért is, aby zaznelo to, čo chceš ty povedať, hogy az hangozzék el, amit te akarsz mondani. a aby všetko, čo tu bude povedané, bolo iba na tvoju slávu. És mindaz, ami itt elhangzik, majd mind a te dicsőségedre legyen. Milovaní, dnes sme začali citátom z knihy Prísloví. Szeretteim, a mai igét a példabeszédek könyvéből idéztük, A je to vlastne o nádhere slova, ktoré nám dal Boh. és igazából ez az ige csodálatosságáról szól, amelyet Isten adott nekünk. Lebo my vieme, že slovom povstalo všetko. Mert tudjuk, hogy az igéből lett minden. Slovom bolo stvorené nebo a bola stvorená zem. Ige által teremtetett az ég és a föld, A slovo je to, čo sme dostali od Boha. és az ige az, amit Istentől kaptunk, A toto slovo má obrovskú moc, aby konalo v našich životoch. és ennek az igének óriási hatalma van, hogy a mi életünkben cselekedjen. A to slovo je napísané v písme. És ez az ige meg van írva a Bibliában, A vlastne mohli by sme pokračovať druhým citátom. és egy másik idézettel folytatjuk. Je to z 3. kapitoly listu apoštola Pavla Rímanom, A római levél 3. részéből, kde sa v 1. a 2. verši hovorí: ahol az első és a második versben így szól. Čo má tedy viacej Žid? Alebo jaký je úžitok z obriezky? Žid má o mnoho viac a mnohý je úžitok z obriezky na každý spôsob, lebo najprv preto, že sú im zverené výroky Božie. 3. kapitola Rímanom. Jó. Római levél 3. rész első és második verse. Mi akkor a zsidó előnye, vagy mi a körülmetélés haszna? Minden szempontból sok. Elsősorban az, hogy Isten rájuk bízta igéit. Takže vlastne my vieme, že Boh si historicky vyvolil jeden národ, Tudjuk, hogy a történelem folyamán, hogy Isten kiválasztott egy nemzetet, a tomuto národu zveril svoje slovo. és erre a nemzetre bízta az ő igéjét. A vlastne oni vypracovali taký systém štúdia Božieho slova, És ők egy olyan rendszert kidolgoztak az Isten igének tanulmányozására, kde za rok prečítajú celú Tóru, všetkých 5 kníh Mojžišových. hogy az egy év alatt elolvassák Mózes mind az 5 könyvét, tehát a Tórát. A vlastne teraz je obdobie, keď sa číta posledná kniha. És most van az az időszak, amikor az utolsó könyvet olvassák, A je to jedna z najdôležitejších kníh celého písma. és ez az egyik legfontosabb könyv az egész írásokból. A vieme to aj podľa toho, És ezt az alapján is tudjuk, že keď si zoberieme výroky pána Ježiša, hogyha megfigyeljük az Úr Jézus kijelentéseit, ktoré všetky vieme nájsť v starom zákone, v písme, amelyeket mindet megtaláljuk az Ószövetségben is, tak práve toto je kniha, ktorú pán Ježiš najviacej citoval. pontosan ez az a könyv, amelyet az Úr Jézus a legtöbbször idézett. Ďalej v 17. kapitole tejto knihy A 17. részben ebben a könyvben sa píše o budúcich kráľoch Izraela. Izrael jövendő királyairól van szó, A tam sa píše, aby každý král sám odpísal tento zákon. és ott van megírva, hogy minden királynak saját magának le kell írnia ezt a törvényt, A aby v ňom čítal po všetky dni svojho života. Každý deň.
hogy az életének minden napján ezt tanulmányozza. A tipnite si asi, aká dlhá je táto kniha, koľko má slov a koľko má znakov. Próbáljátok megtippelni, hogy milyen hosszú ez a könyv, mennyi szó és mennyi írásjel van benne. Ja som hľadal ten údaj v hebrejčine, lebo vlastne v hebrejčine to bolo napísané. Én a Héber változatban kerestem az adatokat, mert héberül íródott. A je tam presne 14 294 slov. És abban 294 szó van, tehát 14.294 szó van benne. Alebo 54 892 znakov. Vagy pedig 54.892 írásjel. V prekladoch je to väčšinou viacej, lebo hebrejčina je kompaktná a mnoho výrazov, kde my potrebujeme viac slov, tak hebrejčine stačí jedno. Más fordításokban sokkal több szó és jel fordul elő, mert a héber nyelv nagyon összevonja a kifejezéseket, tehát amit mi több szóban mondunk el, nekik sokszor elég egy. A v tejto knihe je napísané, že k tomu, čo Boh povedal, nič nepridáš, nič neuberieš. És ebben a könyvben van az is megírva, amit Isten mondott, hogy ehhez a könyvhöz semmit nem adsz hozzá, és semmit nem veszel el belőle. My si ukážeme jeden príklad, keď sa spraví jedna drobná zmena. És megmutatunk most egy példát, amikor egy nagyon apró változás történt. A tesne predtým, ako je napísané, že král má sám napísať tento zákon alebo odpísať ho, közvetlenül azelőtt, ahol megvan, tehát hogy a királynak le kell írnia, saját magának újra le kell írnia az egész törvényt. v rámci tých pokynov pre budúcich kráľov je napísané aj toto. Az utasításokban, ez is a királyok számára, ez is le van írva. Je to ako keby také varovanie, Ez egy figyelmeztetés, ktoré hovorí, aby král nemal ani veľa koní, ani veľa žien. amely így fejezi ki magát, hogy a királynak ne legyen se túl sok lova, se túl sok felesége. A židovská tradícia hovorí, És a zsidó hagyomány azt mondja, že král Šalamún, keď robil tento odpis, amikor Salamon király írta át ezt a törvényt, zmenil jedno drobné písmenko. egy nagyon apró írásjelet, betűt megváltoztatott. To písmenko sa volá Jud Az a írásjelnek az a neve, hogy Júd. a je to vlastne taká malá čiarka, alebo ako dlžeň. Igazából, mintha egy kis ékezetről lenne szó. A celkom to zmenilo zmysel toho slova, alebo toho odkazu. És ez a kis írásjel teljesen megváltoztatta annak a parancsolatnak a jelentését. A vlastne ten nový význam bol, že král môže mať veľa koní a veľa žien. És ez arra változtatta meg ezt az igét, hogy a királynak lehet sok lova és sok felesége. A neviem, koľko koní mal král Šalamún, Nem tudom, hogy hány lova volt Salamonnak, ale tie ženy, o ktorých sa hovorí v písme, to boli stovky a bolo ich strašne veľa. de a feleségekről tudjuk, hogy százakról van szó, és nagyon sok felesége volt. A vieme, ako král Šalamún dopadol. És azt is tudjuk, hogy végezte Salamon király. Že vlastne tie ženy ho zviedli ku cudzím bohom. Hogy ezek az asszonyok idegen istenekhez vezették őt. Takže vidíme, čo dokáže jedno maličké Jud medzi tými skoro 55 000 znakmi. És most már láthatjuk, hogy mit okozhat egyetlen egy ilyen kicsi Júd, ilyen ékezet a szinte 55 000 szó között. A preto je veľmi dôležité, aby sme brali to písmo tak, ako je napísané. És ezért nagyon-nagyon fontos, hogy úgy vegyük az igét, ahogy meg van írva. Pretože Boh vedel, prečo ho napísal práve tak, ako ho napísal. Mert Isten tudta, hogy miért írt meg úgy, ahogyan megírta. Ale aby sme sa dostali ku historickej situácii tejto knihy Deuteronomium, 5. Mojžišovej, Hogyha szeretnénk eljutni a történelmi részéhez, ez a Mózes 5. könyvének, ináč v hebrejčine sa tá kniha volá Devarim, Héberben Devarim a neve ennek a könyvnek, a znamená to slova alebo výroky. amely azt fejezi ki, hogy, amit azt jelenti, hogy szavak, kifejezések. A vlastne je to reč, ktorú má Mojžiš predtým, ako izraelský ľud vojde do zasľúbenej krajiny. És ebben a könyvben arról van szó, hogy az ígéret földjére, hogy be fog vonulni Izrael népe. A vlastne Mojžiš vie, že jeho život sa už blíži ku koncu. Mózes tudja, hogy az ő életének a vége közeledik.
a opakuje izraelskému ľudu to, čo už im povedal predtým. És mindezt megismétli Mózes a népnek, amit már azelőtt is elmondott. Vlastne opakuje to, čo Boh kázal, aby celých tých 40 rokov hovoril Izraelitom. Igazából megismétli azt, amit Isten kijelentett a 40 év alatt az izraeli népnek. A z tohoto vlastne vidíme, že opakovanie je súčasťou Božej výchovy svojho ľudu. És ebből láthatjuk, hogy az ismétlés Isten nevelési módszere az ő népe felé. Pretože veľa vecí opakuje Boh, keď ku nám hovorí. Nagyon sok mindent megismétel Isten, hogyha beszél hozzánk. Urobil to Mojžiš v tejto knihe. Mózes is ezt tette ebben a könyvben. A robil to aj Pán Ježiš. És az Úr Jézus is ezt tette. Na mnohých miestach v evanjeliách máme napísané: Az evangéliumokban is nagyon sok helyen meg van írva, znova vám hovorím. hogy újra mondom nektek. To znamená, že aj Pán Ježiš opakoval tie veci, kým tým ľuďom nedocvaklo. Tehát azt jelenti, hogy az Úr Jézus addig ismételgette ezeket a dolgokat, amíg be nem jutott az emberek fejébe, amíg meg nem értették és meg nem jegyezték. Takže ak bolo opakovanie dobré pre Mojžiša, Hogyha Mózes számára jó volt az ismétlés, aj pre Pána Ježiša, és az Úr Jézus számára is jó volt az ismétlés, tak je dobré aj pre nás. akkor számunkra is jó dolog az ismétlés. Tak u nás sa hovorí, že opakovanie je matka múdrosti. Mert tudjuk, hogy az ismétlés a tudás anyja. A možno, že to nemusí byť tá naša najobľúbenejšia činnosť, Lehet, hogy nem ez a legkedvesebb tevékenységünk, ale funguje to. de működik. Takže vlastne Mojžiš opakuje slova, ktoré dostal od Boha. Tehát Mózes megismételte azokat az igéket, amelyeket Istentől kapott, A my vieme, že tie slova majú obrovský vplyv na náš život. és tudjuk, hogy óriási hatása van ezeknek az igéknek a mi életünkre. A dokážu vyvolať zmenu v našom živote. És változást képesek előhívni az életünkben. Ale tá zmena nie je automatická, De ez a változás nem automatikus, pretože my to slovo musíme najprv počuť mert nekünk ezt az igét meg kell először hallani, a musíme ho prijať. és el kell fogadnunk. Ale ani toto nestačí, De még ez sem elég, pretože my na to slovo musíme odpovedať našim životom. mert erre az igére nekünk az életünkkel kell válaszolni. Aby sa stalo súčasťou nášho života, Ahhoz, hogy az életünk részévé váljon, tak to vyžaduje našu reakciu a odpoveď. megkívánja a mi reakciónkat és a mi válaszunkat. Od Boha prichádza to slovo, tá iniciatíva, Istentől jön a kezdeményezés az ige által, a my na to odpovedáme. és mi erre válaszolunk. A takto sa vlastne šíri slovo aj život. És így terjed az ige és az élet. Že Boh dáva svoje slovo, sadí svoje semeno, Isten adja az ő igéjét, elveti az ő magját, a ak to semeno padne na úrodnú pôdu, és amikor az a mag termőtalajra hullik, tak potom môže prinášať aj úrodu. akkor termést is hozhat. Ale musí byť prijaté v tej úrodnej pôde, De el kell, hogy fogadjuk, és termőtalajra kell, hogy hulljon. takže vlastne záleží to na nás, akým spôsobom my to slovo príjmeme. És mindez rajtunk múlik, hogy hogyan fogadjuk mi ezt az igét. Pretože my máme moc to slovo buď prijať, alebo odmietnúť. Mert mi az igét vagy elfogadjuk, vagy pedig elutasítjuk. A k tomuto sa vyjadruje aj Pán Ježiš, És ehhez az Úr Jézusnak is volt hozzáfűzni valója, ktorý hovorí o vtedajšej situácii amely az akkori helyzetről szól, a vytýka ľuďom, že opustili Božie slovo és felhányja a népnek, hogy elhagyták Istennek igéjét, a na toto slovo, nad slovo živého Boha postavili svoje tradície. és az Istennek élő igéje, és az élő Istennek igéje elé a saját hagyományaikat állították. A to je veľmi vážny zásah, ak my postavíme niečo nad Božie slovo. És nagyon nagyon fontos beavatkozás az, nagyon-nagyon súlyos beavatkozás az, hogyha mi is Isten igéje elé mást állítunk. Pretože ak my to slovo príjmeme, Mert hogyha mi elfogadjuk az igét, a o tom hovorí Ján v 1. kapitole, és erről beszél János is az első fejezetben,
Že to slovo nám dáva právo a moc stať sa Božími deťmi. Hogy az ige jogot és hatalmat ad nekünk arra, hogy Isten gyermekeivé váljunk. A závisí to od toho, či my to slovo príjmeme alebo nie. És mindez attól függ, hogy mi ezt az igét elfogadjuk, vagy pedig nem. Lebo my do svojho srdca môžeme prijať buď Boha, Mert mi befogadhatjuk a szívünkbe vagy az Istent, alebo nepriateľa. vagy pedig az ellenséget. Tam je ten výber jednoznačný a sú iba tieto dve voľby. Itt a választás lehetősége egyértelmű, és igazából ebből a kettőből választhatunk csak. A ak my v sebe nemáme Božie slovo, És ha nincs bennünk Isten igéje, tak potom v sebe máme slovo nepriateľa. akkor az ellenségnek a beszéde lakozik bennünk. Takže platí to na zvyky, platí to na tradície, Mindez érvényes a szokásokra és a hagyományokra is, lebo buď môžu byť v súlade s Božím slovom, alebo proti. mert vagy összhangban vannak Isten igéjével, vagy pedig ezzel ellentétesek. A my vieme, že nestačí to slovo počúvať, És mi tudjuk, hogy nem elég az igét hallgatni, ale aj prijať, veriť a žiť. hanem el kell fogadni, hinni és megélni. A Pán Ježiš to povedal veľmi jasne, És az Úr Jézus mindezt nagyon világosan megmondta, keď hovoril vtedajším ľuďom, mikor az akkori népnek azt mondta, keby ste verili Mojžišovi, hogy ha hittetek volna Mózesnek, poznali by ste ma ismernétek engem, a verili by ste aj mne. és hinnétek bennem is. My vieme, že Božie slovo, alebo to Božie semeno je neporušiteľné. Mi tudjuk, hogy az ige, az Isten igéje, az a vetőmag, az sérthetetlen. A dáva nám moc stať sa Božím dieťaťom, És hatalmat ad arra, hogy Isten gyermekeivé legyünk. ale aj to dieťa prechádza určitým procesom. De a gyermek is az ő élete során bizonyos folyamatokon megy át. Na jednej strane všetky svoje orgány má plne funkčné, Egyik oldalról az ő összes szerve teljesen működőképes, ale na druhej strane potrebuje výchovu, de másik oldalról szüksége van nevelésre, aby mohlo naplniť svoje poslanie. hogy be tudja tölteni az ő küldetését. A takisto to potrebuje aj kresťan, És ugyanígy mindenre a keresztény embernek is szüksége van, ako Božie dieťa. mint Isten gyermekének. A tak ako k deťom musíme mnohokrát hovoriť, Úgy, mint hogy a gyermekeinknek is nagyon sokszor elmondjuk ugyanazt, toto treba urobiť takýmto spôsobom, hogy ezt és ezt így kell csinálni, toto treba spraviť takto, ezt pedig így kell csinálni, toto nemôžeš urobiť, lebo sa zraníš. ezt nem teheted, mert megsérülsz. Takže takisto, ako my vychovávame svoje deti, Tehát ugyanúgy, ahogy mi neveljük a mi gyermekeinket, tak Boh vychováva a vyučuje aj každého jedného z nás. Isten ugyanígy nevel és tanít bennünket egyen-egyenként. A keď hovorím za seba, ja potrebujem mnohé veci opakovať, opakovať a opakovať. És ha magamból indulok ki, akkor el kell, hogy mondjam, hogy nagyon sok dolgot ismételni és ismételni van szükségem. A počuť a robiť ich znova a znova. És meghallgatni és megcselekedni újra és újra. Takže aj Mojžiš opakuje tieto slová, Tehát Mózes is megismétli ugyanezeket az igéket, hoci vedel, že nie všetci ich príjmú. annak ellenére, hogy tudta, hogy nem fogja mindenki elfogadni. A vlastne v tejto knihe sa Mojžiš zameriava na tie najdôležitejšie veci. És Mózes ebben a könyvben a legfontosabb dolgokra irányítja az ő figyelmét, Pretože až do tohoto momentu Izraeliti chodili po púšti, mert eddig a pillanatig az izraeli nép a pusztában vándorolt, ale teraz ich čakala úplne nová situácia. de most egy teljesen új helyzet előtt álltak. Vedel, že ich budú čakať nové výzvy, Tudta, hogy új kihívások várnak rájuk, že budú stretávať iné kmene, egyéb törzsekkel fognak találkozni, budú sa stretávať s inými božstvami, egyéb istenségekkel fognak találkozni, budú musieť bojovať. harcolniuk fog kelleni. On vedel, že nejakú skúsenosť tým majú, Ő tudta, hogy bizonyos tapasztalata már van a népnek, ale v tej novej krajine toho bude oveľa viac. de ezen az új földön sokkal több minden kihívás vár rájuk. A vedel, že on s nimi už dlho nebude, És azt is tudta, hogy ő már nem sokáig lesz velük. a preto opakoval to najdôležitejšie. És ezért a legfontosabb dolgokat megismételte.
Takisto ako to robil Pán Ježiš predtým, ako bol ukrižovaný a predtým, ako vystúpil na nebesia. Ugyanúgy, ahogy az Úr Jézus és az ő keresztre feszítése előtt tette, és az ő mennybe menetele előtt is tette. Vlastne aj on zopakoval všetky tie najdôležitejšie veci Ő is megismételte azokat a legfontosabb dolgokat, a povedal svojim učeníkom, toto učte aj ďalej. és azt mondta a tanítványainak, hogy ugyanezeket tanítsátok továbbra is. To znamená, učil slova, ktoré majú autoritu a moc meniť ľudské životy. Olyan igéket tanított, amelyeknek hatalmuk és erejük van megváltoztatni az emberek életét. A dokonca aj po zmrtvých vstaní És a feltámadás után is znova to opakoval a učil o Božom kráľovstve. újra csak elismételte és tanította a tanítványait a mennyei királyságról. A toto vlastne robí každý dobrý učiteľ. És igazából minden jó tanító ezt teszi. Predtým, ako príde nejaký test alebo skúška, Azelőtt, hogy jön valamilyen teszt vagy vizsga, tak vlastne so svojimi žiakmi zopakuje prebranú látku. akkor a tanítványaival a tanító átveszi és újra ismétli az eddig megtanult anyagot. Prejde všetko dôležité, aby tí žiaci uspeli. Minden fontos dolgon átmegy, hogy megszilárduljon a tudásuk a gyerekeknek. Aj pri tom opakovaní niekto dáva pozor, niekto nedáva. És annál az ismétlésnél is van, aki odafigyel, van, aki nem figyel oda. A potom pri tom teste sa prejaví, kto vlastne ako ten pozor dával. Aztán a tesztíráskor nyilvánvalóvá válik, hogy ki mennyire figyelt előtte. Viacerí z vás pracujú v školstve, takže vám to nemusím vysvetľovať. Többen is iskolában dolgoztok, ezért nem kell, hogy magyarázzam nektek. A ak niekto tým testom neprejde, És ha valakinek nem sikerül a tesztje, tak nikdy to nie je Božia vina. ez soha nem Istennek a hibája. Neznamená to, že by bolo Božie slovo chybné, És az nem jelenti azt, hogy Istennek igéje hibás lenne, alebo že by neplatilo. vagy nem lenne érvényes. Pretože aj Pán Ježiš hovorí o Otcovi. Mert az Úr Jézus is az ő atyáról beszél, Tvoje slovo je pravda a je večné. és azt mondja az atyának, hogy a te igéd igaz és örök. Nebo a zem pominú, ale tieto slova nepominú. Föld és az ég elmúlnak, de az Isten igéje soha nem múlik el. Takže závisí na tom, aký prístup majú veriaci. Tehát ez attól függ, hogy milyen hozzáállásuk van a hívőknek. A teraz by som prečítal z Izaiáša z 30. kapitoly. És most az Ézsaiás könyvének 30. részéből olvasnák, kde vlastne sa o tomto hovorí. Ahol erről van szó. Od 8. verša, 30. kapitola. 30. részben a 8. verstől. Teraz choď, napíš to na tabuľu pred nimi a vpíš to do knihy, aby to bolo pre budúce dni ako svedectvo na veky. Lebo je to národ odbojný, lživí synovia, čo nechcú počuť náuku Pánovi, čo vravia vidiacim, nevidte, a prorokom, neprorokujte nám pravdu. Hovorte nám príjemno, prorokujte klamstvá, odbočte z cesty, odchýlte sa z chodníka, odstráňte nám spred tváre svätého Izraelovho. Nuž takto hovorí Izraelov svätý, pretože ste opovrhli týmto slovom, dúfate v násilie a klamstvo a opierate sa oň, preto vám bude tento hriech ako hroziaca trhlina, rozklabená na vysokom múre, ktorého pád príde náhle a rýchlo. Most pedig menj, és írd föl jelenlétükben egy táblára, jegyezd föl egy könyvbe, hogy megmaradjon mindvégig, örökre szóló okmányként. Bizony engedetlen nép ez, hazug fiak. Fiak, de nem akarnak hallgatni az Úr tanítására. Azt mondják a látóknak, ne lássatok, a látnokoknak pedig ne a valóságot lássátok. Mondjatok inkább hízelgő dolgokat, lássatok kedvünkre valókat. Hagyjátok abba ezt a módszert, változtassatok ezen az eljáráson. Hagyjatok békét nekünk Izrael szentjével. Ezért így szól Izrael szentje. Mivel megvetitek ezt az igét, zsarolásban és csalásban bíztok, ezekre támaszkodtok, azért úgy jártok bűnötökkel, mint a magas kőfal, ha megreped, és megdőlve leomlással fenyeget, bármely pillanatban összedőlhet. A tu by som chcel len pripomenúť, Itt csak arra szeretném felhívni a figyelmet, že v Izraeli neboli neveriaci ľudia.
hogy Izrael nem hitetlen emberek gyülekezete volt. Toto, čo píše Izaiáš, píše o veriacich ľuďoch. Az, amit itt Ézsaiás leír, ez hívő emberekről szól. A častokrát je aj pre veriacich typické, És nagyon gyakran a hívő emberekre is az a jellemző, že chceme počuť iba to dobré. hogy csak a jó dolgokat szeretnénk hallgatni. To, čo sa nám hodí, Az, ami passzol nekünk, to, čo nám poštekli uši. az, amely megsimogatja a fülünket, A ľudia, a hlavne tí, čo hrešia, és azok az emberek, akik főleg bűnben élnek, nechcú počuť, že žijú v hriechu. nem szeretnének az ő bűnükről hallani. Ale písmo je v tomto absolútne jasné, De az ige ebben abszolút világosan nyilatkozik, a jasne hovorí, čo je dobré a čo nie je dobré. és egyértelműen megmondja, hogy mi a jó és mi a rossz. Aby každý, kto si prečíta písmo, Hogy mindaz, aki elolvassa az igét, aby v ňom videl svoje hriechy ako v zrkadle, hogy abban láthassa az ő bűneit, mint egy tükörben, a vlastne aby si mohol povedať, potrebujem spasiteľa, hogy kimondhassa azt, hogy megváltóra van szükségem. potrebujem vykupiteľa. Szükségem van a megváltásra. A ak nám Boh skrze písmo niečo hovorí, És hogyha Isten az ige által valamit mond nekünk, tak to nikdy nie je na to, aby nás utvrdil v našej hriešnej ceste, ez soha nem arra szolgál, hogy megerősítsen bennünket a bűnös utunkban, ale aby nám otvoril oči. hanem hogy megnyissa a mi szemünket. Lebo ako sme počuli aj v týchto veršoch, Úgy, ahogy hallhattuk ezekben az igékben, telo ide proti duchu. a test a lélek ellen törekszik. A toto je aj história vlastne izraelského národa. És tulajdonképpen ez Izraelnek a történelme. Keď sa Jozua a Kaleb vrátili zo zasľúbenej krajiny, čo tam boli na prieskume? Hogy ahogy a kémek, amikor voltak körülnézni az ígéret földjén, tak keď hovorili pravdu o tom, čo tam videli, és amikor elmondták az igazságot, hogy mi mindent láttak ott, tak ich Izraeliti chceli ukameňovať. akkor az izraeli nép meg akarta őket kövezni. Nechceli počuť tú pravdu. Nem akarták hallani az igazságot. A vraveli, nechceme tam ísť. És azt mondták, hogy nem akarunk oda menni. A vieme, ako to vtedy dopadlo. És tudjuk, hogy az akkor hogyan végződött. Namiesto toho, aby došli do cieľa, Ahelyett, hogy beértek volna a célba, tak museli ďalších 38 rokov chodiť po púšti. további 38 évig még a pusztában kellett vándorolniuk. A keď zistili, že vlastne už ani nedôjdu do tej zasľúbenej krajiny, akkor, mikor tudatosították, hogy már nem mennek be az ígéret földjére, tak vtedy si povedali, teraz sme pripravení, ideme, hoci aj bez Boha. akkor azt mondták, hogy készen vagyunk rá, megyünk még Isten nélkül is. A Mojžiš im to potvrdil, Boh s vami nebude. És Mózes mindezt megerősítette, hogy Isten tényleg nem lesz ott veletek. Už na vás nebude počúvať, už nebude počúvať na váš hlas. Nem fog benneteket meghallgatni, és nem fogja meghallani a ti hangotokat. A toto je jedna z tých najdôležitejších biblických pravd. És ez az egyik legfontosabb bibliai igazság. My môžeme odmietať Božie slovo Mi elutasíthatjuk Istennek igéjét znova a znova a znova, újra és újra és újra, až kým Boh nepovie, amíg Isten azt nem mondja, dobre, tak nech je po tvojom. hát rendben, akkor menj a te saját fejed után. A keď oni povedali, že nechcú ísť do tej zasľúbenej krajiny, És amikor azt mondta a nép, azt mondták, hogy nem akarnak bemenni az ígéret földjére, že im v Egypte bolo lepšie, hogy Egyiptomban jobb dolguk volt, tak aj tak dopadli. hát akkor úgy is jártak. A preto je veľmi dôležité, ako my reagujeme na to Božie slovo. És ezért nagyon fontos az, hogy mi hogyan reagálunk Isten igéjére. Či ho prijímame, či sa ním necháme premieňať. Hogy vagy elfogadjuk, és hagyjuk, hogy változtasson bennünket, A či vlastne necháme to Božie slovo, aby v nás pracovalo, aby nás premieňalo na ten Boží obraz. és hogy hagyjuk-e azt, hogy dolgozzon bennünk Isten igéje, hogy Isten képére formálódhassunk. A vlastne aj preto Mojžiš znova opakuje tieto slová. És ezért ismétli meg Mózes ezeket az igéket. Preto im znova prizvukuje to, čo bolo dôležité. És ezért visszhangozza állandóan azt, ami fontos. Aby to mali ľudia stále na pamäti, Hogy az emberek mindig is emlékezzenek ezekre,
Lebo Mojžiš vedel o výzvach, ktoré prídu na tento ľud. Mert Mózes tudott arról a kihívásról, amely erre a népre várt. Aby to vedeli rozlíšiť. Hogy tudjanak különbséget tenni, Aby už ozaj ten dom, ktorý stavajú, mohol byť na skále slova. hogy az a ház, amelyet majd építeni fognak, azok az ige kősziklájára épüljenek. A to platí aj na posledné časy, ktoré žijeme teraz. És mindez az utolsó időkre is érvényes, amelyet mi most élünk. Že to rozlišovanie je ozaj kritické. Mert nagyon kritikus ez a megkülönböztetés. A my môžeme rozlišovať iba na základe Božieho slova. És mi egyedül Isten igéjének alapján tudunk különbséget tenni. Pretože v liste Hebrejom v 4. kapitole tam sa hovorí, Mert a zsidókhoz írt levél 4. részében az van megírva, že živé je Božie slovo, mert Istennek igéje élő, účinné a ostrejšie ako každý dvojsečný meč. élő és ható, tehát élesebb, mint a kétélű kard, A že vie rozsúdiť myšlienky a úmysly srdca. és meg tudja ítélni a gondolatokat és a szívnek indulatait. Takže my musíme byť tak plní Božieho slova, Tehát nekünk Isten igéjével annyira telve kell lennünk, aby sme nie na základe pocitov a predstav, hogy ne az megérzéseink és az elképzeléseink alapján, ale na základe toho, čo povedal Boh, vedeli rozlišovať. hanem annak alapján tudjunk különbséget tenni, amelyet Isten mondott nekünk az igében. Čo je a čo nie je z Boha, Mi az, ami Istentől van és nem Istentől van, a aký je za tým duch. és milyen szellem van ez mögött. A pred týmto varoval aj Pán Ježiš. És ezért figyelmeztette őket az Úr Jézus is. Pred ľuďmi, ktorí budú zvádzať. Az a nép, amelyek előtt szolgálni fognak. A on sám povedal, mnohí prídu a budú hovoriť, že ja som Mesiáš. És ő maga megmondta, hogy sokan fognak jönni, akik azt fogják magukról mondani, hogy én vagyok a messiás. Ale nemyslel to, že tí ľudia budú o sebe hovoriť, že sú Mesiáš. És nem azt gondolom, hogy az emberek magukról fogják mondani, hogy ők a messiás, Ale že budú o ňom samotnom hovoriť ako o Mesiášovi. hanem ők maguk, hogy az Úr Jézusról mondják, hogy ő a messiás, Ale napriek tomu zvedú mnohých. de ennek ellenére nagyon sokakat félre fognak vezetni. A toto sú jedny z jeho posledných slov. És ez az ő utolsó szavai közül van. A to, čo je povedané na záver, je väčšinou to najdôležitejšie. És az, amit a végén szoktunk elmondani, azok a legfontosabbak. Takže je veľmi dôležité, ako tieto slova počúvame. Nagyon fontos az, hogy ezeket az igéket hogy halljuk meg, hogy hallgatjuk, A ako na ne reagujeme. és hogy reagálunk rájuk. Pretože pokiaľ sme v týchto smrteľných telách, Mert amíg ebben a halandó testben vagyunk, vždy na nás budú útočiť pokušenia. mindig is kísértések fognak bennünket támadni. A my sa im musíme postaviť a brániť sa. És nekünk fel kell állni, és ellen kell állni, és védekezni kell ezek ellen. A opakovať si, čo na túto situáciu povedal Boh. És mindig ismételgetni azt, amit erre a helyzetre Isten mondott. Pretože Boh nás neskúša nad naše možnosti. Mert Isten nem kísért meg bennünket a mi erőnkön felül. A preto je dôležité tie slova si znova a znova opakovať, És ezért fontos, hogy újra és újra ismételgessük ezeket az igéket, pretože sú to Božie slova. azért, mert ezek Istennek igéi. A my vieme, že nielen chlebom je človek živý, És tudjuk, hogy nem csak kenyérrel él az ember, ale každým slovom, ktoré vychádza z úst nie človeka, ale Boha. hanem minden igével és szóval, amely Isten igéjéből Isten szájából származik. A vlastne takto sa stávame Božími deťmi. És így válunk Isten gyermekeivé. Že tá výchova sa opakuje a opakuje, Az a nevelés ismétlődik és ismétlődik, až kým v nás ten Boží obraz nevyjde na povrch. amíg egészen addig, amíg Istennek képe fel nem jön a felszínre az életünkben. Ako som povedal, my môžeme to slovo prijať alebo ho odmietnúť, Ahogy mondtam is, mi az igét, a szót el tudjuk fogadni, vagy pedig elutasítani, ale keď sa my postavíme proti Božiemu slovu, de hogyha Isten igének ellene állunk, nemôžeme sa potom postaviť voči následkom toho, čo to priniesie do nášho života.
Nem tudunk ellenállni azoknak a következményeknek, amely mindezt az életünkbe hozza. Pretože ak my to Božie slovo prijímame, Mert hogyha Istennek igét elfogadjuk, tak Boh aj vyžaduje, akkor Isten elkívánja, aby sme na základe tohto slova konali a žili. hogy ennek az igének alapján cselekedjünk és éljünk. Pretože tak, ako bol Izrael v tejto situácii, že mali vojsť do tej zasľúbenej zeme, Tehát úgy, mint Izrael is abban a helyzetben volt, hogy be kellett menniük az ígéret földjére, že prišiel ten čas, keď už nestačí iba počúvať, eljött az az idő, amikor nem elég csak hallgatni, ale že to je čas, keď treba začať konať. hanem eljön az az idő, amikor el kell kezdeni cselekedni. Vlastne bola to taká posledná príprava predtým, ako mali vojsť do tej krajiny. Ez igazából egy utolsó felkészítés volt, mielőtt még bementek volna arra a földre, A aplikovať to, čo sa naučili. és alkalmazni kellett mindazt, amit ők megtanultak. Pretože sú ľudia, ktorí sa zamilujú iba do štúdia, do počúvania, Vannak olyan emberek, akik csak az ige hallgatását és a tanulmányozásába szeretnek bele, ale tam to u mnohých končí. de őnáluk mindez ezzel véget ér. Že teóriu môžu mať naštudovanú, Az elméletet megtanulhatják, ale uviesť to do praxe už je trošku problematickejšie. de a gyakorlatban mindezt átültetni, ez már számukra gondot okoz. A my vieme, že samotné poznanie, hoci Božieho slova, nestačí. És mi tudjuk, hogy maga az Isten igének ismerete önmagában nem elegendő. Aj Adam s Evou zjedli zo stromu poznania, Ádám és Éva is ettek az ismeretnek a fájáról, a jó és rossz tudásának fájáról, ale nedopadlo to s nimi dobre. de nem lett jó vége. Pretože ich skutky boli iné ako to, čo im Boh povedal. Mert az ő cselekedeteik teljesen mások voltak, mint amit Isten mondott. Takže vlastne aj Izrael sa vydáva na cestu, Tehát Izrael is útra kell, lebo cieľom toho ich snaženia mert az ő igyekezetüknek a célja nebolo odísť z Egypta, nem az volt, hogy Egyiptomból elmenjenek, to bol vlastne iba začiatok, ktorý smeroval ku niečomu väčšiemu. ez igazából csak egy kezdete volt egy sokkal nagyobb dolognak. Takisto na tej ceste sa diali úžasné veci. Azon az úton is csodálatos dolgok történtek. Bolo rozdelené Červené more, A Vörös-tenger ketté vált, z neba padala manna, az égből manna hullott, diali sa zázračné veci. csodás dolgok történtek, A toto všetko bolo potrebné, és mindenre szükség volt. ale boli to iba medzistupne, aby sa dostali tam, kam sa mali dostať. Ezek csak ilyen köztes állomások voltak ahhoz, hogy oda jussanak, ahova menniük kellett. Lebo konečným cieľom neboli tieto zázraky, Mert a végső cél nem ezek a csodák voltak, ale to, aby došli do cieľa, hanem az, hogy beérjenek a célba, do tej zasľúbenej krajiny, megígért földre, a aby ju dedične zaujali na veky. amelyet örökségül elfoglalhattak örökségül örök időkre. Takže všetko, čo sa na tej ceste dialo, Tehát mindaz, ami ezen az úton történt, sledovalo tento hlavný zámer. a fő cél felé irányult. A toto sa deje aj v živote každého človeka. És ez történik minden ember életében is. Pretože keď Boh dá život, Mert amikor Isten életet ad, tak každému človeku dá aj plán pre tento život. akkor Isten minden embernek tervet is ad az ő életére. A ten plán je väčší, ako si kdokoľvek z nás dokáže predstaviť. És ez a terv sokkal nagyobb, mint amit bármelyikünk is el tudna képzelni. Takže každý sa musí pohnúť, aby niekam došiel. Tehát mindenkinek el kell indulni, meg kell mozdulnia ahhoz, hogy eljusson valahová. A teraz nemyslím, aby došiel do nejakého svojho vlastného pohodlia, És nem arra gondolok, hogy a saját kényelmébe jusson el, ale do cieľa, ktorý pre neho vybral Boh. hanem abba a célba, amelyet számára Isten választott ki. A Boh chce každého doviesť do toho cieľa. És Isten mindenkit be akar juttatni a célba. Takže musíme nielen počuť slovo, ale na základe toho slova aj konať. Tehát nem csak hallgatni kell az igét, hanem meg is kell cselekedni. A aj keď niekedy tie zmeny nie sú ľahké, És még ha időnként ezek a változások nem is könnyűek, tak práve tieto zmeny a tieto problémy v našich životoch
Éppen ezek a változások és ezek a problémák az életünk során nás vždy posúvajú dopredu. mindig előbbre visznek bennünket. A práve tie odpovede častokrát prichádzajú v týchto krízových situáciách. És a válaszok éppen ezekben a krízis helyzetekben jönnek, érkeznek meg. Takže dôležité je, aby sme každý na túto svoju cestu nielen vykročili, Tehát nagyon fontos, hogy mindnyájan erre az útra nem csak, hogy rálépjünk, ale aby sme sa na nej udržali a prišli do cieľa. hanem nagyon fontos, hogy meg is maradjunk ezen az úton, és beérjünk a célba. Pretože Boh nechce, aby sme umierali na púšti ako títo Izraeliti, Mert Isten nem azt akarja, hogy mi a pusztában halljunk meg, mint ahogy az izraeli nép. a on sľubuje, že ak budeme na jeho strane, És azt ígéri, hogy ha az ő oldalán fogunk állni, tak on bude s nami a bude bojovať za nás. akkor ő mellettünk lesz, és ő harcolni fog értünk. A u nás je jeden obrovský rozdiel oproti národu izraelskému. Az izraeli néppel ellentétben van egy hatalmas különbség velünk szemben. Pretože Mojžiš povedal, že on ten ľud nevovedie do zasľúbenej krajiny. Mózes azt mondta a népnek, hogy ő már nem fogja őket bevezetni az ígéret földjére. Ale my vieme zase o slovách pána Ježiša, De mi tudjuk az igéből és az Úr Jézus beszédeiből, ktorý povedal, aki azt mondta, hľa, hogy íme, ja budem s vami po všetky dni, veletek leszek minden napon až do skončenia sveta. a világ végezetéig. Tak ja žehnám každému jednému z vás, Tehát mindenkit egyen-egyenként áldalak benneteket, aby sme vedeli nielen počúvať Božie slovo, hogy ne csak hallgatni tudjuk az Isten igéjét, nielen sa mu otvoriť, hanem annak ki is kell nyílni, ale ho uživotniť vo svojich životoch. és tudjuk használni is az életünkben. Aby Boh mohol o každom jednom z nás povedať, Hogy Isten mindannyiunknak egyen-egyenként azt tudja majd mondani, hľa, dobrý a verný služobník, íme az én hű és jó szolgám, tak ako povedal Dávidovi, úgy, ahogy Dávidnak is mondta. toto je človek, ktorý plní celú moju vôľu. Ez az az ember, aki beteljesíti az én akaratomat. Tak nech vás na tejto ceste hojne sprevádza Božie požehnanie Tehát gazdagon áldjon meg az Úr benneteket ezen az úton, a vedenie Ducha Svätého. és Istennek vezetése legyen veletek. Ďakujem. Köszönöm.